Fú, srácok, ez borzalmas volt. Konkrétan olyan rosszul lettem tőle, hogy már ki is hánytam az egészet. Halljátok? Szevasztok, srácok! Cannon Beach-en vagyunk, Oregonban. Első évad 5-ös videóban jelentkeztem már erről a helyről, és egy csomó információt elmeséltem nektek. Ha kíváncsiak vagytok rá, akkor nézzétek meg. Csak annyit előjáróban, hogy az Egyesült Államokban ez a kedvenc helyem. Mögöttem a távolban a Haystack Rockot látjátok. Nagyon szuper hely. És a mai videó nem erről fog szólni, hanem arról, hogy szeretnék nektek egy kis betekintést nyújtani abba, hogy akkor, amikor kijövünk Amerikába egy olyan 3-4 hétre roadtripezni, és így megyünk egy 7-8 vagy akár 10 000 kilométert, akkor ez alatt az idő alatt milyen kajákat eszünk, mert azt gondolom, hogy a kaja az úgy mindenkinél egy kicsit ilyen központi kérdés, mindenki érdeklődik a téma iránt, úgyhogy olyan kajákról fogok nektek mesélni, amelyek könnyen elérhetők, könnyen tárolhatók, akár az autóban is adott esetben, nem igényelnek különösebb előkészítést, és egy részük akár még menet közben, vezetés közben is elfogyasztható, tehát ilyen dolgokról lesz szó. Persze lehet úgy is csinálni, hogy az ember reggel, délben, este étteremben fetreng. Én azt tudom nektek megmutatni, hogy én hogy csinálom, és hát egyáltalán az Egyesült Államokban ezek a kaják milyen minőségűek, mi róluk a véleményem, és úgy összességében mit is fogyasztunk ezeken az utakon. Jó, úgyhogy remélem, hogy találtok benne hasznos információkat, meg ötleteket, hogyha ti is hasonló dologra vetemednétek, és akkor kezdjünk is bele. Elérkeztünk a Walmartba. Kicsit vásárolni kell, mert holnap Labor Day van, ugye ünnepnap, Bank Holiday van hétfőn, és nem lesz nyitva egy csomó üzlet. Úgyhogy venni kell pár dolgot. Walmartba adnak nedves kendőt a kocsinak, fogantyújának a megtörléséhez, és nem a Covid miatt, hanem ezt már Covid előtt is nagyon sok évvel azelőtt csinálták. Soha nem értettem, hogy ezt Magyarországon miért nem lehet bevezetni, vagy miért nem vezet ide egyik ilyen szupermarket se, vagy hipermarket, vagy bármi. Szerintem így tök alap lenne. Full alap, mert ha nincs ilyen nedves kendő, akkor én kénytelen vagyok a kocsiból egyet behozni magammal, és azzal megtörlöm, és akkor úgy fogom utána meg. És itt meg van. Ez kibaszott csálé, meg. Ó, Na most jó. Most be van.
Srácok, megmutatom nektek, hogy mikor így úton van az ember, akkor hogy miket szoktam így kajálgatni. Most éppen egy Safeway-ben vettem ilyen, hát reggeli, 10 órai ebédet együtt, és a mai menü az csirke felső comb lesz, ilyen a Safeway-nek a delikát részlegén ilyen nagyon jó, ilyen friss hús cuccokat lehet vásárolni, úgyhogy vettem is 2 ilyen felső combot. Gyakorlatilag így néz ki a sztori, így adják ugye becsomagolva, és 4,98 volt a 2 felső comb. Nem tudom, hogy ezen tax volt-e, sales tax vagy nem, de meg is mutatom nektek. Ott figyelnek bent a felső combok, szuper meleg. És akkor ez lesz beletéve gyakorlatilag, ugye ez csont nélküli, ilyen nagyon puha, finom, ilyen buciba gyakorlatilag, és akkor combos szendvics lesz tulajdonképpen most a kaja. Utána meg elgurítunk rá egy ilyen Starbucks-os ilyen eszpresszót. Ebben van többféle ízesítésű, és én ezt a zöld-barnát szeretem, ami nem annyira lattés, hanem inkább kicsit ilyen eszpresszósabb inkább, vagy nem tudom, hogy fogalmazzak. Ez a kaja, ez így összesen azt mondja 5, a 4 buci az 4, 9, meg hát úgy 4-es pakba olyan nagyjából $2,5 jön ki kb. Az eszpresszó, tehát azt jelenti, hogy ez egy olyan $12 körüli kaja. Úgyhogy általában ilyen valami gyors, meleg dolgokkal szoktam megoldani ezeket az étkezéseket, aztán van úgy, hogy rendesen ilyen étteremszerű helyen kajálunk, akkor általában ilyen barbecue-s cuccokat szoktam fogyasztani, akkor kihasználom, hogy kint vagyok, és akkor egy picit ilyen autentikusabb barbecue dolgokat is kajálok, de ez ilyen futtába gyorsan együnk valami meleget, és azért valami frisset, tehát ezt így kell úgy nagyjából elképzelni. Na, el is fogyasztottuk. A comb az nem ilyen olajos volt, mint ahogy otthon ilyen helyeken megcsinálják, hanem inkább ilyen vajas jellegű volt, és ilyen nagyon, nagyon omlós, tehát így nagyon ízlett. És ugye a másik dolog a buci, azt mondtam nektek, hogy az államokban minden pékárút szanaszét cukroznak, de ilyen orbitális mértékben. És most nem véletlenül mászkáltam annyit a pékárunál, sikerült találnom olyan bucit, ami hát érezni lehetett rajta a cukrot, de nem annyira vészes, tehát ilyen abszolút kellemes, ilyen nagyon puha, még így magába is meg lehetne enni minden nélkül, annyira finom volt az is, úgyhogy állat jó volt a kaja. Előfordul egyébként, hogy egész grillcsirkét szoktam venni, és a grillcsirkék itt nem olyan satnyák, meg olyan csenevészek, mint otthon, hanem hogy körülbelül az otthoni grillcsirkéknek így a másfélszerese minimum az itteni grillcsirke. És az kerül olyan 8,59-10 $ környékéig ilyen helyeken, és ilyen jó leve van neki, meg úgy látszik rajta, hogy nagyon rendben van az a grillcsirke. Hát annak nem feltétlenül tudom minden részét megenni, mert az akkora, de hát így a jobb részeket megeszem, és akkor kevésbé jó részeket, azokat meg ott hagyom igazából, de hát ugye egy út közben nincs arra lehetőség, hogy az ember így tárolgassa, meg utána melegítse, stb. Úgyhogy ezek ilyen instant dolgok.
Ez Starbucks espresso az meg a szokásos minőség. Úgyhogy itt otthon is lehet kapni, nem pont ezt a variáns, de ez nagyon hasonlót lehet kapni, otthon is szoktam venni. Jó, úgyhogy így néz ki egy ilyen gyors kajálás az úton. Meleg, finom, pillanatok alatt készen van, úgyhogy ja, ennyi. Egy Love's Truck Stopban vagyunk éppen. Most indulunk ki a Yosemite-be. Itt töltöttük az éjszakát, mert le vagyok zuhanyozva, le vagyok csobbanva, minden rendben. Megtankoltam, és vettem egy ilyen tipikus ilyen truck stopos szendvicset. Ez gyakorlatilag egy ilyen $5 ilyen sausage-os, tojásos szendvics, ami egy ilyen gofri-szerű valamiben van beletéve, alulfelül ilyen gofri-szerű valami, tehát így nagyjából így néz ki a történet. Hát ugye a tésztája, mint minden tészta az államokban, ez gyakorlatilag full édes. Úgyhogy egy kicsit is szokni kell ezt az íz kombinációt, így a tojás, sausage meg az édes íz az úgy nálunk így nem annyira jön össze, de egyébként egész finom. Tehát hogyha így az ember így megszokja ezt az íz kombinációt, akkor egy egész élvezhető egy idő után. Ez egy $5 szendvics. Van még több fajta, ezek ilyen standard Love's-os szendvicsek, frissen melegítve, tök jó reggel így bekapni valami frisset így útközben. Úgyhogy általában ez is egy ilyen opció, hogyha truckstopon megállsz, mondjuk zuhanyozni, tankolni, hogy itt ugye jó ára van az üzemanyag, vagy éppen itt töltöd az éjszakát, akkor ilyen szendvicset tudod indítani a napot. Ez még a kulturáltabb truckstopok közé tartozik, mert így a homeless szempontból, hát ugye Kaliforniában ez egy ilyen rendkívül nagy ilyen égető probléma. Egyébként Modestótól vagyunk délre, kb. Egy ilyen 15 kilométerre pálya mellett. Így egy homeless láttam csak eddig, ami egészen elképesztően kevés. Tehát ennél mindenhol több szokott lenni. És hát azért ugye truckstopokba járnak az emberek így autóval is így eltölteni az éjszakát. Vannak, akik azért, mert nem laknak sehol, vannak, akik meg azért, mert úton vannak, és csak így félreálltak pihenni, mint ahogy én is. Hát már annyira kialakult ez az érzékem, hogy így távolról megnézve az autókat, így meg tudom nektek mondani azt, hogy melyik az, ami mondjuk dolgozói autó, és melyik az, amiben alszanak. Tehát ezt így kapásból így el tudom már határolni az évek alatt, annyira kifejlődött ez az érzékem. Jó, úgyhogy a kajáról most akkor ennyit. Isten srácok, ez a fudge brownie, amit a Walmartban vettünk, halljátok, ez nagyon kemény anyag. Konkrétan így beleharapsz, és így annyira édes, hogy igazából kb. 6000 kalória egyetlen egy ilyen kocka. Na most az ízlelő bimbóid azok ilyen sokkot kapnak gyakorlatilag, és az agyad nem tudja földolgozni ezt a szintű édességet. Valami brutálisan édes. A tegnapi trailt, amit megcsináltam, reggel bekaptam egy ilyet, és utána lenyomtam, nem tudom, kb. 10 kilométert, majd utána ettem egy ilyen strawberry pie-t. És így estig ezzel így full el volt a szervezetem, olyan szintű cukortartalma van ennek a kis valaminek. Úgyhogy nagyon kemény. Hát ugye Egyesült Államokban minden szét van cukrozva, ugye azt többször elmondtam már nektek. Az otthoni édességek azok nem édesek az itteni édességekhez képest. Elképesztő. Nem tudom, hogy lehet elraktározni ilyen mennyiségű cukrot egy ekkora térfogatú dologba, tehát így hihetetlen. Ezt a szintű édes ízt, ezt így otthon nem érzed, tehát ilyennel nem találkozol. Lehet, hogy valami olyan durva édesítőt használnak hozzá, ami ilyen nagyon intenzív,
édes ízt ad neki, de brutál egészségtelen, és hát egyébként az amerikai kajáknak a döntő többségére elmondható, hogy ilyen elképesztően káros az emberi egészségre. Közben átjöttünk Nevadába. Itt vagyunk a Lake Tahoe mellett egyébként, észak felé megyünk Carson City felé, egy ilyen 20 km vagyunk Carson City-től. Előbb megint vásároltam pár kaját, és hát pár kilométerre jöttünk át Nevadába, de az árakon már lehet érezni, hogy azért sokkal értelmesebbek. Vannak olyan termékek, amiket is szoktam vásárolni, amik egy legalább 10-20%-kal olcsóbbak, mint Kaliforniában. Kalifornia elmebeteg, hogy mi van ott. És látszólag vezetek, de valójában közben főzök is. Ugyanis ott fő a vacsora az ablakban. Nem tudom, mennyire látjátok. Ez egy ilyen Van Camps márkájú pork and beans, tehát ilyen paradicsomos szószban, aminek gyakorlatilag ugye a bab az egy alap, viszonylag keveset eszik az ember, pedig a babnak nagyon jó tápértéke van, meg egy csomó minden van a babban, ami nagyon jó a szervezet számára, többek között például a fehérje tartalma, hogy rendkívül magas. Ebben a pici dobozkában levő cuccban 6 g protein van, pedig ez tényleg nem ez nem sok, tehát ezzel így önmagában nem laknék jól. Viszont van mellé ilyen vajas croissant, úgyhogy ez lesz a vacsora, croissantos pork and beans. Úgyhogy hát azt írja a használati útmutató, hogy ugye melegen kell fogyasztani, hát ugye értelemszerűen nyilván ezeket a dolgokat melegen kell fogyasztani, de hát ugye nekem itt nincs lehetőségem útközben semmilyen melegítgetésre, viszont azért itt most már jó meleg van, nem a kaliforniai hőmérséklet van, hanem annál lényegesen azért melegebb. Olyan 25-26 fok van kint, és hogy az ablakba kiteszed, akkor az úgy tök jó föl tudja melegíteni. Nekem is itt a karomat, amikor érte a nap, így tökre így melegítette, úgyhogy jó lesz az. Hát nem lesz forró, de egy ilyen kellemesen meleg lesz, amikor majd megállunk, úgyhogy még egy óra, aztán kész a vacsora. Na, szevasztok srácok! Eurekában vagyunk, Kaliforniában, egy Safeway-ben, és most meg tudom nektek mutatni, hogy milyen is egy Safeway-es szuper kis grillcsirke. Ugyanis itt van előttünk ez a gyönyörű szépség, ilyen szép zacskóba adják. Hát annyit lehet róla tudni, hogy ez ilyen hagyományos, sült és ilyen savory seasoning, valami nem tudom milyen fűszerezés, ezt bevallom nektek. De mindjárt ki is nyitjuk, és akkor megnézzük, hogy néz ki. Jó, így néz ki az amerikai csirke. Kétfajta változat van, ami kevésbé van így megsütő, de én az erősebben sültet vettem direkt. Az illata az kifejezetten biztató, úgyhogy ezt mindjárt el is pusztítjuk. Megvettem hozzá ilyen bucit, ilyen 3 darab viszonylag kis bucit, amire remélhetőleg kevésbé édes, mint egy átlagos amerikai pékáru. Jó, majd elmesélem, hogy milyen volt. Na, meg is evédeltem. Olyan jól laktam, hogy nem látok, úgyhogy a vacsora az biztos, hogy valami könnyű lesz. Közben nagy az öröm és a boldogság, hogy a szerbeket lenyomtuk 2-1-re Belgrádba. Szerintem jobban megéri ez a grillcsirke, mint a két felső comb
picit több mint $5 ez a csirke, ez taxal együtt hát majdnem $10 volt, tehát végül is vagyjuk azt, hogy $10 volt. De mindenképpen ezt a sültebb, meg fűszerezettebbet akartam, mert volt, ahogy mondtam, volt ilyen kevésbé átsütött is, de és az antibiotikummentes nevelést kapott elvileg az a csirke, de mindenképpen ilyen fűszerezettebbet akartam most, ahogy ezt kívántam. Úgyhogy ha jó éhes az ember, akkor szerintem megéri. Nem Michelin csillag, de ízletes volt, puha volt, omlós volt. Egy gyorsabb édnek szerintem teljesen jó. Na srácok, a következő kaja, amit megmutatok nektek. Egyébként Eugene-ben vagyunk, ugye most vettük fel az Amazonos csomagot, illetve csomagokat. A Whole Foods Marketben vásároltunk kaját, ahol mindenféle organikus, meg GMO-free, meg gluténmentes, stb. Kajákat lehet kapni. És a mai ebéd az egy itt összeválogatott, ilyen készkajákból összeválogatott mix lesz, ami gyakorlatilag ez ilyen spicy chilis csirke falatok, kétféle tészta, tojásos tészta, meg egy nem tudom milyen tészta, meg csak azért, hogy a lelkünk nyugodt legyen, egy kis zöld színű brokkolit is dobtunk hozzá. Nem tudom még, hogy milyen ízű, elvileg ugye itt organikus cuccokat árulnak, tehát valami organikus alapanyagból készült kajáról van szó. Emellé egy, hogy hívják ezt pontosan, mindjárt megmondom nektek, parfait chocolate. Tehát egy elég emberes adag ilyen parfait chocolatot vettünk, csak azért, hogy valami édes íz is legyen már kajában. Na ez az a rész, amit ne csináljatok utána, jó? Tehát maradjatok az előzőnél. A dobozos kaja az 1 font, az 1 fontnyi cucc, bő 1 fontnyi cucc került kicsit több mint $12-ba. Ez azt jelenti, hogy a grillcsirke, amit láttatok, az gyakorlatilag olcsóbb, tehát, és azért azzal elég masszívan jól lehet lakni. Tehát ennél a kajánál ugye a grillcsirke $10 jön ki, tehát egy ilyen $2 valamennyivel olcsóbb, mint ez a doboznyi kaja. Egyébként a csak is, nem tudom micsoda, ez meg $4.50 volt, ami mocskos drága egyébként. De hát ezt ugye elmondtam már nektek, hogy Amerikában mindenhol mocskos drága most már a kaja. Úgyhogy tartós fogyasztási cikkek, amik jó áron vannak, a kaja szolgáltatás az lassan már a nyáron van. Jó, úgyhogy én ezt most bepattintom, és akkor utána irány a Nescovin Beach, megyünk vissza az óceánpartra, és beüzemeljük a drónt. Hú, srácok, azt be is nyomtam. Képzeljétek el, ez a parfait chocolate, hát én ugye azt hittem, hogy az olyan lesz, hogy így felét megeszem, és a másik felét meg ki kell dobni, mert olyan szinten lesz ilyen gel édes, hogy így egyszerűen nem lehet majd megenni. Na most ehhez képest alig volt enyhén édes íze, képzeljétek el. Tehát így körbenéztem, hogy most Amerikában vagyunk, vagy hol? Tehát így konkrétan úgy látszik ez a Whole Foods Market azért valahogy mégiscsak így törekszik itt az egészségesebb kaják előállítására, mert alig volt édes. Szó szerint, tehát inkább ez a csoki, meg ez a nem is tudom, ilyen kicsit ilyen brownish jellegű tészta rész dominált benne, és minimálisan volt édes, és nagyon finom volt. Tényleg, le a kalappal a srácok előtt. Can I get a famous star with cheese? Only burger. Alrighty. Famous star with cheese. That's all. To go? Yeah, please. First name? My name is Zoltán. It's a Hungarian name. And how do you spell that? Zoltán. There we are. 646. Thank you.
Oh, it was unable to process. Oh, it says invalid bin. Oh, it doesn't work. No problem. I'm going to pay by cash. Alrighty, gotcha. I was saying a PIN number was needed. Yeah, but the screen haven't offered the option to put in the PIN. Oh, It's just simply denied. It's a European card. That might be the that reason. could be, yes. No problem. Yeah. 6? And 46 cents. 6.46. There we go. And 6.50. Thanks a lot. Szeptember 11-e van, ugye az 5-ös Interstate mellett Washington államban vagyunk egy Love's Truck Stopban. Portlandtől kb. Egy ilyen 130 km-re vagyunk északra, és tőlünk kb. Egy ilyen 50 km-re van Olympia északi irányban. Így tudtok elhelyezni a térképen. Itt is töltöttem az éjszakát, úgyhogy az éjszakázós videóban már beszéltem erről a helyről, úgyhogy nem is szaporítanám a szót. A lényeg, hogy a Love's shopban nem volt olyan szendvics, ami nekem a kedvencem, mert gondolom a truckerök már fölvásárolták, és még új adagot nem készítettek, viszont a truckstopokban általában a shop meg a kiszolgáló épülettel egy épületben mindig szokott lenni egy valamilyen gyors étteremlánchoz tartozó étterem. Ez tök változó, hogy milyen. Itt most az úgynevezett Cars Junior nevű láncnak az étterme található, ez egy burger étterem gyakorlatilag, abszolút burgerekre vannak ráállva. Én még életemben nem hallottam erről a láncról, vagy lehet, hogy csak úgy mentem el mellette, hogy elkerült a figyelmet, de nem vásároltam még náluk, ez egészen biztos. Viszont a Truckstopnak a reviewjába elég jókat írtak erről a Cars Juniorról. Úgyhogy itt van mellettem a mai reggeli, amit beszereztünk náluk. Ez gyakorlatilag már nem is emlékszem a fantázia nevére. A lényeg, hogy egy marha burgerről beszélünk, sajttal van még ki egészítve, és akkor gyakorlatilag így néz ki a történet. Hát az látszik, hogy a hús az úgy elég rendesen meg van benne sütve, fogalmazzunk így. Ugye ott van a sajtó tetején. Egyébként egy nagyon, nagyon egyszerű kompozícióról beszélünk, tehát semmi cifrázás. Olyannyira egyszerű, hogy még csak nem is dobozba adják, hanem papírba csomagolva. Egyébként 6,49-et fizettem adóval azért a burgerért, ami ugye több mint 2000 forint, de nincs 2500. Amerikai viszonylatban fogalmazunk úgy, hogy nem mondanám azért olcsónak, de drágának semmiképpen nem mondanám, tehát egy ilyen középáras. Aztán lehet, hogy a minősége az viszont még a közép kategóriába sem fogja besorolni ezt a burger, de minden esetre azt jókat írtak róla, úgyhogy gondoltam, hogy rámegyek, valami meleg reggeli legyen. És ja, jó, ennyi a történet, beburkolom, és akkor elmesélem nektek, hogy milyen volt. Na, srácok, ez el is fogyott. Közben rájöttem, hogy a csomagolásán fel van tüntetve a Fantázia neve a burgernek. Ez egy Famous Star nevű burger, sajttal kiegészítve, vagy megbolondítva. Hát mit is mondjak, valami csöpögött ki belőle, amire nem tudtam rájönni, hogy micsoda. Fogalmam nincs. Érdekes élmény volt. Nem mondanám rossznak egyébként, csak olyan úgy elsőre nem ezt várja az ember. Inkább így fogalmaznék. Tehát így semmit nem lehetne kiemelni belőle, hogy most mi volt benne esetleg nagyon jó, vagy nagyon nem jó. Szerintem a buci az elég commerce volt.
A hús egész jó volt, de azért ilyen kiemelkedően jónak nem mondanám. Egy tök átlagos ilyen burger élmény volt gyakorlatilag, semmi extra, se negatív irányban nem tudom lehúzni, se sok pozitívat nem tudok róla mondani. 6,49-ért ezt kapod az államokban. Ugye ez a famous star, ez nálam azért nem annyira famous, de egy reggelinek elment. Úgyhogy, ja, ennyit erről a nem túl izgalmas burgerről akkor, srácok. Na, srácok, akkor a grillcsirke témakörre szeretnék egy újabb változatot megmutatni nektek. Szeptember 12-e van, kedd. Astoriában vagyunk, ez Oregonnak az északnyugati csücske, most jöttünk át Washington államból. Egy Fred Meyerben vagyunk, ezt nem tudom, hogy mennyire látjátok, de egy Fred Meyerben vagyunk. Ez a Fred Meyer, ez egy ilyen hipermarket lánc, elsősorban Oregonban meg Washington államban vannak ilyen egységei. Nem feltétlenül a kedvencem, de azért szoktam ide járni. Tankoltunk is, mert ugye lényegesen olcsóbb az üzemanyag Oregonban, mint Washingtonban. Ugye itt nincsen sales tax, erről már beszéltünk több alkalommal. És képzeljétek el, Oregonban bevezették az önkiszolgáló tankolást. Eddig mindig csak a Qt attendant tankolhatta meg az autót, és bevezették, hogy most már van self-service, úgyhogy már csak New Jersey-t tudom, ahol nem szabad megtankolni saját magának az emberek az autót. Úgy látszik, Oregonban már enyhítettek a szabályokat. De térjünk vissza erre a Super Grill csirkére. Meg is mutatom nektek, ki is bontottam. Ez gyakorlatilag, hogyha alaposabban megnézitek, akkor az látszik, hogy a múltkori grill csirkénél ez egy kicsit masszívabb csirke. Egész pontosan nettó tömege 907 g, hát ugye valami imperiában van megadva, ami átszámolva 907 g-ra jön ki, tehát olyan jó 90 dekes csirkéről beszélünk. Home Chef márkájú, friss sütcsirke, ezt írják, és fokhagymás fűszeres kivitel. És azért látszik, hogy ez nem annyira van megsütve, mint a múltkori, tehát ez egy picit ilyen szolidabban sütött, de egy ilyen más ízvilágú csirkéről beszélünk. Ugye itt látjuk azt, hogy 4 órakor sütötték, hát most gyakorlatilag 18 óra múlt pár perccel, 2 órája sütötték, és 2 órája melegen tartóba ott áll. Szerintem ez akkora ez a csirke, hogy tudja, hogy nem fogom tudni mindet megenni. Úgyhogy szerintem a nemesebb részekkel, meg a finomabb részekkel fogok kezdeni, aztán amit nem bírok megenni, az meg ott marad. És hogyha lenézzünk oda a csirke mögé odalentre, akkor ott látunk egy ilyen, hát gluténmentes, ilyen double chocolate kéket gyakorlatilag. Tudomásom szerintem nem vagyok gluténérzékeny, nem azért vettem gluténmenteset, hanem mert ez volt olyan méretben és árban, ami egy ilyen arany középutat képviselt, történetesen gluténmentes, de csak hogy legyen valami íz is a végén, valami édes íz. Én szeretem a desszerteket igazából. Otthon annyira nem desszertezek, mint itt, de hát ezek ugye az Amerika alapvetően az egészségtelen táplálkozásról szól, és azért nem lenne ez egy igazi road trip, hogyha itt is annyira odafigyelnénk a táplálkozásra, úgyhogy egy picit így jobban el szoktam magam engedni, de azért nincsenek súly problémáim, tehát igazából van hova jöjjön, ha netán följön, meg egyébként úgyis lemegy utána elég gyorsan, mert edzek rendesen. Jó, úgyhogy megint grill csirke a vacsora, és akkor jó ételt kívánok magamnak. Na, szevasztok, srácok! Oregonban vagyunk, még mindig Astoriában. Szeptember 13-a van, szerda, és most következnek a kajás videónak a legjobb pillanatai, ugyanis csak desszerteket fogok nektek mutatni. Ahogy láthatjátok a háttérben, itt vagyunk az Astoria melletti Walmartban. Így néz ki
körülöttünk minden. Azért láttok előttem ilyen sok üres helyet, mert azok ilyen pick-upos helyek, ami azt jelenti, hogy ha megrendelted a cuccot, odaállsz, és akkor kihozzák neked a kaját, amit megrendeltél. Tök jó. Oregonban is bevezették a nylon zacskóknak a tiltását, ugye környezetvédelmi okokból, nagyon helyesen. Úgyhogy éppen ezért a cucc, amit mutatni fogok, az gyakorlatilag egy kaliforniai Targetes zacskóban van. Kaliforniában még adják a zacskót. Viszont minden cucc, amit most mutatni fogok, azokat most itt vásároltam a Walmartba, tehát ezek Walmartos termékek. Jó? Rögtön kezdjük is az első olyan desszerttel, ami egy chocolate mousse, és gyakorlatilag így néz ki. Ugyanúgy, mint nálunk ugye rajta van, hogy meddig jó, ez 18-áig, szeptember 18-ig fogyasztható. Ez az egyetlen egy olyan desszert, amit most mutatok nektek, ami hűtést igényel. Ezt a muszt most csak azért vettem meg, hogy nektek meg tudjam mutatni, és mivel hűtést igényel, ezért felvettem a videót sem, és azonnal meg kell, hogy egyem. Jó, ez a csoki musz, ez gyakorlatilag édes, de még ez a földolgozható szinten édes. Jó, tehát ezt még tudom nektek ajánlani. Nem biztos, hogy mindet meg tudjátok enni egyszerre. Én sem biztos, hogy meg tudom enni mindet egyszerre. Annyira édes, de ugye a 3/4-ét szerintem meg tudom enni, és aztán a többi meg megy a kukába. Hát ez egy ilyen műfaj. Jó, tehát ez hűtést igényel, a többi, ami most következik, az nem. A következő remek termék, Triple Chocolate Muffins. Tehát ezek ilyen jó csokis muffinok, ugye 25-éig jó, hűtés nem igényel, 9 darab van benne, és ez a muffin, ez nem annyira durván édes, mint az a chocolate fudge, amit mutattam nektek, és amitől sokat kaptam. Tehát ezek a cuccok, amiket most mutatok, ezek így a Walmartnak a bakery édesség kínálatából, ezek így az európai aggyal is földolgozható termékek. Tehát igazából ezek nem azok a nagyon full gel édesek, hanem ilyen középút, de azért még mindig édes. Tehát így azért erre számoljatok. De ezeket tudom ajánlani. Jó. Következő cuclé. Almond Bear Claws, tehát ez mandulás. 24-ig jó. Ez az egy cucc az összes közül, a méhecske az már rá is repült rögtön. Ez az egy cucc az összes közül, amit még nem próbáltam, úgyhogy ez most egy ilyen kísérletezés és fázisos történet. Lehet, hogy beválik, lehet, hogy nem. Ha jó lesz, akkor meg később is veszünk, ha nem, akkor nem. Jó, és az utolsó, amit szeretnék nektek mutatni, ez már bevált, ezt tudom ajánlani. Ice Double Chocolate Slice Loaf Cake, 20-áig jó. Ez ilyen brownish tésztával, ilyen csokis bevonatú történet. Viszont ez sem az a chocolate fudge-os elmebeteg édesség, hanem ilyen teljesen normálisan édes. Tehát ezt kifejezetten tudom ajánlani nektek, hogyha Amerikába járt és Walmartba roadtripre vásároltok, ez a Ice Double Chocolate, ez tök finom. Jó, természetesen ezek olyan cuccok, amiket így nem egy nap alatt fal be az ember, hanem ezeket szépen bedobom ugye hátra a kocsiba, és akkor gyakorlatilag X idő alatt szépen apránként elfogy, akár egy hétig, és gond nélkül elállnak az autóba, ez semmi problém, ugye a musz kivételével. Tehát ezeket nyugodtan lehet tárolni, bírják a meleget, hideget, teljesen road trip kompatibilis cuccokról beszélünk, úgyhogy ez nekem is egy ilyen, hát szerintem egy bő hétig fogok így rájárni, mikor így nagyjából ezek elfogynak. Jó, és akkor van még itt két dolog, de az már nem desszert, úgyhogy akkor ez volt a Walmartos desszert ajánlat. Aztán majd jövök újabb kajákkal. Szeptember 14-e van.
Portland külvárosában vagyunk, egyik külvárosában, Oregonban, egy Safeway áruháznak a parkolójában, itt vásároltunk most kaját. Ez a kaja pedig nem más, és mutatom nektek, mint meatloaf, homestyle, fully cooked, fresh, ready to eat, prepared, minden, ami szemszájnak ingere. Fogalmam sincs, hogy milyen. US-ben nem ettem még ilyen meatloafot. Ugye, hogy mi a meatloaf? Erről erősen megoszlanak a vélemények. Talán úgy tudnám nektek leginkább elmondani, hogy a mi vagdaltunkhoz tudnám hasonlítani, amiből így ilyen fasírtot sütünk otthon, meg így sütőbe kisütjük. Tehát ilyen vagdaltszerű húsra kell gondolni. Mindjárt kibontjuk, és akkor megmutatom, hogy néz ki. Oké, kibontottam. A illata alapvetően ígéretes. Egyébként ez egy picit több mint fél kilós vagdalt. Értelemszerűen marhahúsból van, meg mindenféle bors, meg paprika, meg paradicsom, meg nem tudom mik. Itt vannak ráírva, hogy mik, mindenféle fűszerek. És akkor most megnézzük, hogy ez így mennyire adja. Tax nélkül ugye $9 jött ki kerekítve. Ugye Oregonban vagyunk még mindig, tehát nincsen. Nézzük meg! Fú, srácok! Ez borzalmas volt. Konkrétan olyan rosszul lettem tőle, hogy meg ki is hánytam az egészet. Halljátok? Na jó, nem, csak vicceltem. Az igazság az, hogy ezt így félve mondom ki, de konkrétan ez finom volt. Ezt frankon mondom nektek, hogy finom volt. Abszolút a hús dominált benne, nem volt túl erős a fűszerezés, hogy ilyen átlagos, kellemes fűszerezés, nagyon jó volt hozzá ez a paradicsomos öntet, és 3 ilyen kis bucival nagyjából picit több mint a felét megettem. És tökre jó volt. Nem azt mondom, hogy minden nap ezt fogok enni, mert nyilván nem, de ilyen változatosságnak szerintem teljesen jó volt. Én picit tartottam tőle, hogy így befürdök ezzel a meatloaffal, de azt kell mondjam nektek, hogy nem. Egy kaliforniai cég csinálja, azt nem írják, hogy mennyi a marhahús tartalma, de egyértelműen azért nem ezek a kiegészítő meg adalékanyagok domináltak, hanem azért a hús dominált. Nem Michelin csillag, megint csak ezt mondom, de úgy egynek jó volt. Szóval így rossznak semmiképpen nem mondanám. Egész jó volt. Szeptember 15-e van, péntek. Richmondban vagyunk, Oregonban, egy Walmart parkolóban. És egy olyan kaját szeretnénk nektek mutatni, ami Walmart klasszikus egyrészt, másrészt pedig szerintem ilyen roadtrip klasszikus. Ez a kaja pedig nem más, mint a Popcorn Chicken. Popcorn Chicken 9:45-kor készült, most van 10 óra múlt pár perccel. És látjátok, ez egy ilyen pici tégelyben van, gyakorlatilag ilyen bundában sült ilyen csirke falatok, pohártartó helyére szuperul beilleszthető, és ez az a tipikus kaja, amit így menet közben szépen az ember bedobál, hogyha nincs idő normálisan megelni, kajálni. Én szeretem, biztos, hogy nem egészséges, bár csak így a bunda, meg hogy feltehetőleg olajban sütötték ki, de nem ilyen olajos cuccra kell gondolni, hanem ilyen tök normális, tehát így tökre finom gyakorlatilag. Ez ilyen fűszeres panírba van kisütve, és egy ilyen adag 17 deka gyakorlatilag így ebben a pohárban, így ebben a formában. Roadtrip klasszikus. Las Vegasban vagyunk, Nevadában.
Egy Walmartban vásároltunk, egy Walmart parkolóban vagyunk, talán így látjátok. Itt éppen egy afroamerikai úriember döngeti a zenét, reméljük, hogy nem hallatszik be a felvételbe, és a YouTube nem fogja copyrightolni a videót. Nagyon egyszerű, ilyen SOS gyors meleg kaját fogok nektek mutatni, Walmartba vásároltam, ugye a delikát részen. Gyakorlatilag 2 darab szendvicsről van szó, mutatom is rögtön. Az egyik az gyakorlatilag egy ilyen sima chicken sandwich, a másik pedig egy ilyen standard zacskóban van, de itt a másik oldalán egyébként itt lehet látni, hogy ez egy barbecue pulled pork sandwich. Nem bontottam még ki őket, egyébként itt nem kell nagy dolgokra számítani, a 2 szendvics összesen volt ugye $5. Tehát ezek ilyen full basic cuccok, annyi, hogy egy ilyen gyors kis meleg reggelit lehet vele összehozni. Ami egyébként nagyon, nagyon kemény, az az, hogy a chicken sandwichet 6:30-kor készítették, 6-kor nyit az áruház egyébként, a pulled porkot pedig 7-kor. Na most azt tudni kell, hogy tehát így a Walmartokban a delikát osztályon nagyjából ilyen 10 óra körül szoktak elkezdeni fölébredni, és akkorra rakják össze az ilyen frissen készült meleg cuccokat, és akkorra kerülnek ki a melegen tartóba. Tehát olyat, hogy 6:30-kor és 7-kor már ezek a szendvicsek készen legyenek, és mondjuk még nincs 8:30, hogy 8:30-kor olyan meleg étel választék legyen egy Walmartban, ami itt van, én ilyet még nem láttam. Olyat már láttam, hogy 1 vagy 2 féle dolog már volt elkészülve, mondjuk ilyen reggel 7 körül, de itt gyakorlatilag a komplett szortiment elérhető volt ezek szerint, tehát a meleg szortiment már reggel 7-kor, 1 órával a nyitás után, ami tök kemény, tehát ilyet én még nem láttam. Grillcsirke, egyféle grillcsirke volt, de baromi sok volt elkészítve, és adóval együtt itt olyan $7 kijön egy jól átsütött, antibiotikummentesen hízlalt és nagyon, nagyon jó képességű grillcsirke, úgyhogy hát a nevadai árak azok azért barátiabbak, mint a kaliforniaiak. Még egy dolog, ugye ahonnan jövünk, ugye Rénóban, ugyancsak elfogyasztottam egy ilyen nevadai grillcsirkét. Kb. 2 órával zárás előtt, tehát ilyen este 8 körül már lehet arra számítani, hogy addig el nem adott, de korábban elkészített grillcsirkéket leszokták értékelni. Úgyhogy Rénóban $3,5 tudtam venni este, hát ilyen 8:30 körül komplett, gyönyörű, szép, egészséges, jó képességű grillcsirkét. Eddig az útnak szerintem a legjobb vétele volt. És nagyon finom volt. Egyből be is pattintottam. Hát nem az egészet, de az egy jelentős hányadát. Úgyhogy ha úgy alakul, érdemes egyébként ilyen este 8 után benézni Walmartba, hogy mi újság van grillcsirke fronton, ott azért ki lehet fogni jó díleket, azt gondolom. Meg ha maradnak ilyen szendvicsek, szerintem azokat is leértékelgetik ilyen este 8-9 körül. Akkor ugye a delikát osztály már így kvázi be is zár, tehát szerintem amikor így bezárják az osztályt, tehát magyarul már nem készítenek friss cuccokat, akkor a meglevőket ilyen este 8-9 között szerintem így szépen le is árazzák. Hát egy otthon is jól ismert ilyen szép sárga címke kerül rá a termékre, rajta van, hogy milyen diszkontot tartalmaz és hogy mennyi az újár, és akkor azon a sárga címkén levő vonalkód az, amit le kell húzni, és akkor így tudja az ember érvényesíteni a kedvezményes árat. Jó. Las Vegas, Walmart, ultra gyors, ultra egyszerű, de azért meleg kaja. Na, szevasztok. Srácok,
az a helyzet, hogy burgerezni voltunk. Burger Lounge nevű helyen voltunk. Ez egy, hát igazából fast foodnak számít, de ez egy olyan hely, ahol minőségi alapanyagokból dolgoznak. Tehát elvileg rendesen fűvel etetett marhákból készítik a burgert, meg mindenféle keto, meg paleo, meg ilyen-olyan cuccaik vannak. Nem jártam még ebben a láncban, egyébként ez egy lánc, Kalifornia szerte van körülbelül, hát egy olyan 20 egységük nagyjából. A zöme az Los Angelesben, meg San Diegóban. Most tudom csak nektek elmondani az élményeket. Oda benn nem tudtam kamerázni, egyszerűen annyira hangos volt a zene, hogy tuti, hogy ez a YouTube-on nem ment volna. Hát biztos, hogy letiltották volna a videót. Hát srácok, azt kell, hogy mondjam nektek, hogy így előjára, vagy tök pozitív élmény volt egyébként. Abszolút lehetett érezni a burgeren, hogy nem egy ilyen futószalagon gyártott cucc, tehát amit mondjuk a Clark Jr.-os Love's truckstopos burgerre, hogyha összehasonlítom, ég és föld a kettő. A hús az nagyon finom volt. Nem mondanám azt, hogy ilyen top élmény, de lehetett érezni, hogy ez minőségi volt ez a húsfogácsa. Egy ilyen elég minimál burger volt, tehát nem volt teletömve minden vacakkal. Egyébként a Classic Fantasia nevű burgerüket fogyasztottuk. Nem volt teletömve mindennel. Otthon kicsit én azt érzem az ilyen burgerező helyeken, hogy teletömik zöldséggel, különösen paradicsommal, mert hogy nézem már ki jó nagynak a burger, és itt nem az volt a szempont, hogy nagynak meg soknak látszódjon, hanem egy ilyen elég minimál, de egy ilyen elég kellemes ízezhatású dolgot produkáltak. A hús az abszolút érződött, hogy minőségi volt. A buci se egy ilyen commerce vacak volt, hanem azért ott is érzékelteni minőséget. Enyhe 1000-szigetes öntett beütést éreztem egyébként még rajta, a mustárral, enyhe ketchuppal, egy sajtszelettel, nagyon kellemes volt, meg kell, hogy mondjam. Jattal fizettünk $12, ami ezért a minőségén azt gondolom, hogy nem egy túlzottan drága ár. Most ha megnézem azt, hogy itt mennyi az átlagbér, és hogy ezért a burgerre $12 kellett fizetni, hát egy ilyen erős közepes árnak, közepesnél egy picit följebb sorolnám, de drágának azért nem mondanám egyébként. És ha megnézem azt, hogy otthon magyar átlagbér mellett egy ilyen burgerért mennyit kérnek el, akkor ez nagyon rendben volt ez az ár, én azt gondolom. Úgyhogy pozitív élmény volt abszolút, azt kell mondjam. Még egyet simán meg tudnék enni, de most egy kis desszertet fogok fogyasztani, úgyhogy annak is kell még a hely, és nem akartam itt elezabálni magam. Rendben volt, abszolút rendben volt, ajánlom. Burger Lounge, Kalifornia. Jön a következő kaja, ami ismét egy hamburger, mégpedig egy olyan helyen, ami hát itt Kaliforniában egy elég ilyen ikonikus helynek tekinthető. Elvitelre kérte, ez pedig nem más, mint az In-N-Out Burger, ami, hát így az acskón is láthatjátok, hogy 1948-ban alapították a céget. Zömében itt Kaliforniában vannak üzletei, környező államokban is, de ott már ritkábban, tehát inkább ilyen regionális láncról beszélünk. Ez egy ilyen nem franchise alapon működő cég, tehát minden étterem a cégnek a saját tulajdonában van, és azt kell róluk tudni, hogy egyrészt ez az acskón látható fehér-piros színvilág köszön vissza az éttermekbe is abszolút, és amikor belépsz, olyan, mintha így a 60-as évekbe érkeznél meg gyakorlatilag, ilyen fehér-piros belseje van az étteremnek, és ilyen full 60-as évek, de ilyen teljesen. Ezekkel a lekerekített formákkal, meg mindennel. A személyzet és annak megfelelő egyenruhában van. Olyan ilyen papírcsákószerű valami van a srácokon, mintha ilyen fiatal tengerészgyalogosok lennének, úgy néznek ki benne. Tehát ilyen full 60-as évek. Abszolút fast food. Nagyon letisztult a kínálat, gyakorlatilag 3 féle burger van. Van egy hamburger, egy cheeseburger, meg egy double-double.
Az utóbbi az azért double-double, mert 2 hús meg 2 sajt van benne, ennyi a trükk. De tök egyszerűek a burgerek egyébként. Én egyszer jártam már egy ilyen burgerezőbe, de már nem emlékszem rá, hogy milyen élmény volt. Olyan nagy nyomot egyébként nem hagyott bennem, arra emlékszem. Abban az éttermükben jártam, ami Los Angelesben a reptérnél van, a kifutópálya végénél. Ez egy ilyen nagyon híres, ikonikus étterem, mivel én szeretem ugye a repülőket fotózni, nekem ez egy nagyon tuti hely volt. Én fotózni mentem igazából oda, ugye a leszálló repcsik, ott már gyakorlatilag az étterem melletti parkoló és park, az már belül van azon a zónán, ahol a repülőknek a leszálló fényei vannak kirakva. Annyira közel van a futópálya végéhez. Tök jó lehet az érkező repcsiket szemből fotózni, már iszonyú alacsonyan repülnek, szinte olyan érzésed van, hogy már hozzáér a fejükhez a futójuk. Úgyhogy én oda mentem egyszer fotózni, megéheztem, és akkor pont bementem ebbe az In-N-Out Burgerbe, úgyhogy ez egy nagyon híres étterem, oda rengetegen járnak így repcsiket nézni. Úgyhogy én is ott találkoztam először velük. Nézzük is meg, hogy mi van az acskóban. Egyébként nem titok, hogy én két burgert vettem, tehát én az egyiken túl vagyok. Úgyhogy el is fogom tudni nektek mondani, hogy milyen ízvilág. Hát ugye látjátok, hogy ez egy ilyen full egyszerű, ilyen teljesen alap, basic burger. Hát a minősége is ennek megfelelő. Egyébként a 2 burgerért fizettem picit több mint $11. Ugye a low-end kategória, én azt gondolom, és hát minőségben abszolút is hozza ezt a szintet, tehát ugye az ár alapján, amire lehet számítani, azt hozza a burger is minőségbe. Semmi extrát nem tudok róla elmondani. Egy ilyen kicsit ilyen olajos összhatása van a sztorinak, halál egyszerű burger, tök commerce, ilyen lapkasajt van benne. A hús egyébként így nem azt mondom, hogy jó, de úgy nem rossz, tehát így ez a elmegy kategória. Hát a tegnapi burger lunge-os burgernek ugye közelébe sincs ez a burger, az teljesen nyilvánvaló. Ez tipikusan az a kaja, amire a fast food való, éhes vagy, megeszed, és akkor 1-2 óráig így bírod. Jó? Tehát ez a kategória. San Clemente-ben vagyunk egyébként, Kaliforniában. Megeszem a másikat is. Utolsó ilyen kis kaja bemutató videóhoz érkeztünk. És ebben az utolsóban nagyon alapvető road trip kajákat fogok nektek bemutatni. Olyan kajákat, amik könnyen elérhetőek, tehát Walmartban meg tudjátok vásárolni, autóban eláll, hűtést nem igényel, berakjátok az autóba, és utána bármikor, amikor szükség van rá, akkor tudjátok fogyasztani. Az első kaja, ami hát gyakorlatilag egy ilyen abszolút klasszikus és univerzális kaja. Ez nem más, mint hogy mutassam, hogy lássátok. Ez nem más, mint a cracker, vagy ugye ebből jön a magyar kréker kifejezés. Ugye family size-t veszünk, hiszen az a leggazdaságosabb és árérték arányban a legjobb. Hát ez egy ilyen Kellogg's-nak a Townhouse féle crackerje. Ott látjátok, hogy ilyen több részre szétcsomagolva van benne a dobozba, tehát ilyen tök praktikusan kezelhető. És hát igazából miért mondom azt, hogy ez univerzális? Hát azért, mert talán ez a cracker az, ami a legsokoldalúbban fogyasztható. Egyrészt vezetés közben lehet nyugodtan nyomatni befelé. Magába is eheted. Tökre jó szerintem magába is. Tehetsz rá vajat, tehetsz rá sajtkrémet, fogyaszthatod ilyen dip formába, nem tudom, chipshez való ilyen dipbe mártogathatod, és akkor úgy eheted. Fogyaszthatod sajttal felvágottal, tehát ilyen tök sokoldalúan fogyasztható, és nem kell attól tartani, hogy mint a jellemzően így a pékáruk, hogy így lejár a szavatossága, és akkor azon belül el kell fogyasztani. Ilyen sajtot felvágottat nem feltétlenül kaptok így
normális mennyiségben, hogy így mondjam, tehát ilyen egy evésre elfogyasztandó mennyiségben, viszont lehet kapni általában így a delikát részeken ilyen felvágott darabkákat, meg ilyen sajtdarabkákat így becsomagolva ilyen tálszerű valamibe, és akkor az lefóliázva, és az gyakorlatilag egy fogyasztásnyi cuccnak jó. Egyébként csak ilyen ipari mennyiségben tudsz ilyesmit vásárolni, vagy amit még ajánlok hozzá, hogy lehet például ilyen ugyancsak delikát részlegen, mondjuk Walmartban, ilyen sajt különlegességeket vásárolni, ilyen pici méretben, és azokkal tök jól elfogyasztható. Úgyhogy abszolút univerzális kaja, tényleg, amikor nincs lehetőség a normális kajálásra valami miatt, de éhes vagy menet közben akarsz valamit nassolgatni, cracker. Következő kaja. Minden igaz rá, amit az imént elmondtam. Tárolás, fogyasztás, elhelyezés szempontjából, ez pedig nem más, mint a müsli szelet. Ez egy Ready márkájú, clean proteinbár, gyakorlatilag ilyen müslivel és csokival kombinált proteines cuccról van szó. Ugye 5 ilyen szelet van benne, és szeletenként van benne 15 g protein, meg 7 g rost. Ezt a típusú ilyen müsli protein szeletet én most próbáltam ki először, de frankon nagyon bejött, nagyon tudom nektek ajánlani. Ez dark chocolate és kókuszos mandulás ízesítésű, de vannak másfélék is, tehát ezt a Ready Clean protein különböző ízesítésekkel ezeket így tökre ajánlom. Nekem nagyon bejött, teljesen rendben volt, tök jó. És utoljára hagytam azt, amiről az első évad harmadik vagy negyedik videójában egyszer már beszéltem, hogy szoktam reggelire ilyesmit fogyasztani. Ez pedig nem más, mint a hántolt pisztácia. Ugye Walmartban lehet, meg hipermarketekben lehet kapni. Konkrétan ez a Good & Gather márkájú, ezt még nem próbáltam, de van másfajta is, csak ott, ahol vettem, ott ez az egyfajta volt, csak hát amilyen reggelire szoktam fogyasztani, hogyha így elindulok, akkor 1 vagy 2 marokkal így bekapok belőle, és ez nekem így reggelire is sokszor teljesen elég is szokott lenni. Nem olcsó, ez körülbelül ez a 340 g-os kiszerelés, az körülbelül olyan $12-13 környékén van, de hát itt ugye nem veszed meg a helyet, itt csak a belső részét fizeted ki, tehát ilyen szempontból érthető, azt gondolom, hogy miért ilyen drága. Én nagyon szeretem, otthon nem veszek pisztáciát, mert én a héjából nem szedegetem ki, az nekem nincs türelmem, ahogy elmondtam korábbi, ugye első évados videóban, de így a hántolt formában nagyon szeretem fogyasztani. Hát srácok, ennyi fért a mai videóba, köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Remélem találtatok benne érdekes vagy hasznos infókat. Ne dobáljátok kavicsal repülőket, ne egyetek sok zsírosat, kanyar előtt vegyétek el a gázt, de a legfontosabb, hogy ha hazaértek, mindig köszönjetek. Jó? Na, szevasztok!